mindennek a mozgató rugója a szerelem, a féltékenység, egy picit az ital. Jutalomjáték a művészeknek, és önfelett szórakozás a közönségnek is. A zenekar is a hasát fogja nevettében. Az opera hagyományaihoz híven ifjabbi Johann Strauss főművével, a Denevérrel búcsúztatja az új évet és köszönti az újat. A szilveszteri nagy operett alatt minden ajtó befelé nyílik, és szerencsére mindent rá lehet fogni a pezsgőre. Így van, és egyre gyors. Számomra 20 éve, egyébként 21 éve, kétszer nem volt, egyszer egy japán turné miatt nem értek haza a díszletek, és akkor diótörőt játszottunk, és talán a Covid őrületnél volt még egyszer, hogy nem játszottunk Denevér, de hát 21 éve. Mit tehet? Kérjen bocsánatot! Járjon kanasztát! Tradíciók vannak, hagyományok vannak, hogy akkor vannak olyan családok, akik kifejezetten szilveszter napjára időzítenek és jönnek Denevért nézni. A cselédlány, aki úrnője ruhájában színésznőnek adja ki magát. A csalfa férje, aki véletlenül saját feleségét csábítja el. Az átmulatott éjszaka pezsgőbe ászatott karakterei és az előadás helyzet komikumai a próbák hangulatát is megpecsételik. Aztán halljuk itt a próbán, hogy Rosalinda és Alfred epekedve gondolnak egymásra, és együtt szeretnének vacsorázni, meg még minden egyéb huncutságot is. Sümegi Eszter 4 év kihagyás után ismét Eisenstein báró feleségét, Rosalinda úrnő szerepét ölti magára. Hát meg kell tanulni újból. Nem adják ingyen. Ki látott már rabot, frak? Most majd látnak frakban rabot. Ismét kell foglalkozni a zenei anyaggal, ismét kell foglalkozni a prózával, ismét kell foglalkozni magával a figurával, hogy Rosalinda milyen lelkületű, hogy viszonyul ezekhez a pikáns kis helyzetekhez. Gyász Orlovszky! A cselekmény a második felvonás alatt Orlovszky herceg maszkabáján gyűrűzik be. A szereplők az itt felöltött állarcoknak, maskaráknak és Falke doktornak köszönhetően egyik lehetetlen helyzetből a másikba kerülnek. Tulajdonképpen én vagyok a darabnak a mozgató rugója, aki a cselszövést elköveti az egyik legjobb barátja ellen, az Eisenstein ellen. Miután leitatta, utána kitette a városnak a terére, ahol ugye az összes ügyfele megbámult ezt az illetőt, és ezáltal a nevetség tárgyává tette. Azóta az ügyfeleim a hátam mögött csak doktor Denevérnek betéznek. A kuszaságot Orlovszky herceg kiléte is tovább fokozza. Az operett nadrág szerepét Medgyessy Schwarz Lúcia viseli, aki elárulta, hogy miből és kiből merítkezik, ha egy férfi karakter találja meg a színpadon. Valahogy így Darvas Ivánnak a karaktere tud beugrani nekem, illetve inkább ilyen mixelt karakter, tehát nem konkrétan egy embertől, de valóban van ilyen, hogy férfi ideáloktól és kedvenc férfi színészeimtől, akár szerepeikből próbálok egy kicsit így merítkezni. A Denevér nagyon finom, sokarcú darab, melynek könnyedsége a pontosságban is rejlik. Nem mindegy, hova kerül a hangsúly, mikor hangzik el a végszó, vagy melyik pillanatban nyílik az ajtó. Ahhoz, hogy egy poén üljön és egy helyzetkomikum működjön, ahhoz mindennek a helyén kell lennie. Akár az év utolsó pezsgővel átitatott napján is.